Ez a modul a vidék válságáról szólt, és milyen potenciális kivezető utak lehetnek. Ugyanakkor elhangzottak példák, mint például Panyola példája, ez egy kis szatmári falu, ahol egy nagyon aktív polgármester a helyi termékeket ki tudta fejleszteni, tehát ott a helyi erőforrásokra támaszkodó munkahelyeket tudott teremteni, a falu ellátását, élelmiszerönellátását, energiaellátását tudta optimalizálni, és valószínűleg ezek lehetnek a kivezető utak. Egy jó megoldást nem sikerült természetesen találni. Elhangzott, hogy gyakran az alulről kezdeményezéseket előbb-utóbb elnyomják a szabályozó rendszerek, tehát Panyolán mit tudtak, amit a többiek nem tudnak? Panyolában szerintem az volt a titok, hogy az emberek, akik ott élnek, azok elkezdtek egymással beszélgetni, megtalálták, hogy mi a probléma, és közösen találtak egy kivezető utat. Tehát megtalálták, hogy mik azok a helyi termékek, amik őket különlegessé teszik, mik azok a környezeti erőforrások, ami talán sehol máshol nem található meg, és amelyekre fizetőképes kereslet lesz a falun kívül. És ezeket a megoldásokat felkutatták. Például van ott egy nagyon híres szilvafaj, a nem tudom szilva, és volt ott egy pálinkafőző is, és találtak olyan befektetőket, akik hajlandóak voltak ezt a pálinkafőzőt rendbe tenni, felújítani, aztán a marketinget kiépítették különösebb külső erőforrások nélkül, és a mai nap már 6000 forintért lehet egy fél literes spanyolai elixírt látni a boltok polcain. És ugye ez a helyi emberek zsebébe jut vissza ennek a pálinkának az ára, vagy említhetném még azt is, hogy a helyi menzára az önkormányzat termeli meg az élelmiszert, ezzel nagyon fontos költségektől óvja meg a falut, hiszen nem kell kívülről megvenni az alapanyagokat az önkormányzat konyhájára, vagy azt, hogy a fűtést például a nagyon drága gázfűtés helyett egy vegyes tüzelésű kazánnal oldják meg, ezzel töredékére csökkent a fűtésszámlája a falunak. Vagy az, hogy a helyi boltba például 1 méternyi polcra csak a helyi termelők rakhatják föl a termékeiket, de gyakorlatilag kiváltja a piacot, és egy fontos felvevő piacot biztosít a helyi termelőknek. Tehát vannak nagyon jó kezdeményezések, vannak nagyon jó trükkök, fogások, amiket el lehetne terjeszteni az országba, hogyha a központi kormányzat ezeket felismerni, és a helyiek kezébe adná valóban a kezdeményezés szerepét. Nem egy megoldást próbál rá röltetni mindenkire, és hogyha valahol nem sikerül, akkor mindenhonnan elveszem, esetleg azért, mert azt hiszem, hogy ez kötődik a másik párthoz, hanem az ottani helyi embereknek adni a döntésjogát, ugyanakkor a felelősséget is.